A nagybecskereki Nikola Tesla elektrotechnikai és építészeti iskola diákjai rendszeresen járnak különböző vállalatokba szakmai gyakorlatra. A cégek szakmai képzéseket tartanak a hallgatóknak, amelyek során megismerkedhetnek a vállalati kultúrával, valamint a céges feladatokkal és munkakörökkel. Ez még nem duális oktatás, tehát duális rendszer alapján még nem tanulnak az iskolánkba. Reméljük, hogy a mai nap folyamán majd konkrét feleleteket kapunk egyes kérdésekre, és hogy akkor ősztől bátrabban megindul nálunk is ugye a duális oktatás, azért mert a duális rendszer alapján csak sokkal többet sajátítanak el a diákok, mint így, ahogy mennek csak gyakorlati oktatásra. A nagybecskereki középiskolák és vállalkozók a duális képzéshez hasonló képzési rendszerrel már évek óta szerveznek oktatási programokat. Az oktatási modellünknek már van konkrét eredménye, hiszen a tanulók egy része már munkába állt a vállalatokban. A programot a NISZ kőolajipari vállalattal kezdtük meg, és időközben csatlakoztak más vállalatok is a város területéről. A diákok és a vállalkozók körében egyre nagyobb az érdeklődés a duális képzés iránt, mert mindenkinek csak előnye származik belőle. Munkacsoportunk már dolgozik a duális tanulmányokról szóló törvény megírásán a felsőoktatásban is. Ez lehetőséget ad majd arra, hogy a teljes oktatási rendszerünkbe beillesszük-e képzést és összekössük a gazdasági rendszerrel. Így a gazdaságunk nem csak fejlődő és fenntartható lesz, hanem innovatív is. A duális oktatás folyamán a diákok a szükséges szaktudást a gyakorlatban is elsajátíthatják. A vállalatban pedig kommunikációs és más képességeiket is fejleszthetik.